több mint 10 000 látogató között naponta 10 nyertes sorsoltunk ki. De azt gondolom, igazán mindenkinek a fődíj a nagy tévé levegett a szem előtt. Nem mellékesen megjegyzem, a második és a harmadik díj sem mellékes. Aztán közeledett a játék vége, egyben a 3 fődíj kisorsolása. Hát talán laptopot tudják. Akkor így megnézegetheted. Gratulálunk hozzá. És ő pedig a kicsit. Egészséggel. Может, булизу. Ну, когда звонили, было интересно, что да, сейчас так уже успокоились. Okej. Nem. Szerintem lesz pesgővel. Csak nem akarok belemenni a képekbe. Важно, что было. И уже пишут, что очень классно было, что 2 месяца играла, что на следующий год. А если будем делать на следующий год, то мы будем по-другому делать. То есть будем заставлять купить. И так смогут принимать участие, что если купят какой-то товар. Сейчас первый раз специально не делали, что сейчас играл, что хотел. Figyeljetek, majd jövőre is talán lesz ilyen játék, ilyesmi. Lenünk más feltételekkel, de kér valaki, van ilyen lengyel, nagyon jó minőségű vodka. Dani másolta is. Dani? Nekem már csillog a Aki nem vezet. Aki nem vezet. Aki vezet, persze, hogy... Dupla. Igen.